Aztán van egy keyboardot fogunk. Ha azt hittétek, hogy nem játszok, de bizony nagyon játszok. Kíváncsi vagy, hogy mit csinálunk, mindenképp tartsz vele. Na kezdjük vissza ezt. Úristen, és sok rézis lesz az, ő elmondom, hát ha nem szeretnétek lezuhanni, és megvan a World 2, akkor ennétek oda. Mindenképp ajánlom, hogy ne vegyétek szét, és Escobrát áldott dadonyádat fölbassza a zákurt. Jó, minden jó, kezdjük és várjuk. Húsz millió! Az meg. Jó, aki a játékomnál jobb, az mindenképp lájkoljon és iratkozzon fel, aki nálam jobb. Ja, ha nem vagy nálam jobb, akkor is. Mit gondolt? Szájbaba! Szalag! Szóval Jó, nem tudom, itt ahol ez nehéz. Tudod, kinek nehéz? A kezdőknek! Itt egy szinten sem tudtam volna. Jó, és ez level 106-ról szólt. Level 100, jaj, ne! Na itt futogálok, mint a futogóló. Jó, futogálok. Miért? Inventory. Trains. Active. Most miért tönt le egy picit? Miért? Ja, mert volt ilyen 200 XP, szóval eltűnt, azért tűnt el egy picit. Jó, nem baj. Ez nagyon jó. Azt nézd ott, mennyi szinten szörkel lépek. Ez a jó játék, ez a Riders-ben megnyertem 2, és én meg itt hallok, meg milliárdszor haltam már meg itt. Itt tudok meg ettől. A Reach-től. De akkor nem a még 3 perc vagyok egy dolga. Mi történik itt még a későbbi részben? Jaj, hát Istenem! Ez szoron futugálok. Én ezt nem hiszem el. Jó. Szóval. Hát! Szájba szom ezt a játékos. Mi? Én ezt nem hiszem el. Meg fogjuk ünnepelni 50 fölmúltnál egy live-val. Live. És nem ezt fogjuk játszani, mert ez szoron futogálok. Rokis elkapasztol. Biztos nem ezt fogjuk játszani. Nem live lesz, vagy Still Aware. Majd a Blaze lesz videó, és ja. Ez még több videó. És ha több gaming videót akartok, akkor lájkoljatok, iratkozzatok fel, mert az előző nagyon tetszett nektek. Úgy az Oreo ellen vagyok. De úgy. Jaj! Az közel volt se. Az is közel. Az nem annyira látszik. De úristen, hát ezt már nem fogom kivinni. 5 millió vagy tovább menjünk? De biztos nem megyek tovább. Engem bekrémem az 5 milliót. Ami 5 millió, mert nekem duplázó van. Megmutatom. Igen, megvan, ugye. De hát megvan. Van. Ez quit.
Top level. Ennyi levelek. Bős. Biztos hackerek, azok ott hackerek, 100% hackerek. Azok biztos. Ennyi level biztos nem lehet senkinek. Senkinek nem lehet ennyi level. Tényleg, senkinek nem lehet. Ha megvan, akkor valaki mondja meg hogy... Még nem takarítsa innen a játékot, mert tényleg leállítok, és már piros Hú, beleszok a sztorba, és így grézsele. Jaj. Először de jó volt, hogy egy secret keyboardot szereztem, de offol, nem jó volt, ez nem így is játék. Ez arra jó, hogy grézselni tanulj. Tudom mi a baj. Állítsuk be. Halljátok. Nem ez a kedvencem, hogy a router. Na ez a hiba. Ez a hiba. Hogy nem ezen a hiba. Ezért tesztem bele a szarba. Most nem fogjuk bele. Most nagyon nem fogunk bele. Most nagyon nem fogunk. Nagyon nem fogunk beleesni. Tehát most kész. Azt mondtam, hogy szarba ne. Akkor most beleszek a piros radioaktívba. Nem azt mondtam, hogy ne essek bele a szarba, de a piros radioaktívba igen. Azt mondtam, hogy most már mindegyik jó, értitek? Ne essek bele a piros radioaktívba, meg a szarba. Jó van? Ott már betartja a játék. Ugye? Nézzed! Nem tartja be! Nézd! De... Így. Megyek ütőzni csak.